pozitív fogadtatásban részesül a felkért művészek részéről is, mert azt gondolom, hogy ha a művészek ilyen lelkülettel állnak el mögött a projekt mögött, meg ezek mögött a zenék mögött, akkor biztos, hogy benne, hogy a budapestieknek is ez nagyon-nagyon-nagyon ajándékot fog jelenteni. És ezzel a felkért művészek ti elképesztően sokat tesztek azért, hogy minél pozitívabban tudjanak a budapestiek is viszonyulni a városokhoz, és ezt nem akarom nagyon hosszan kifuttatni, hogy ez miért fontos, de igenis fontos, mert minél jobban szeretjük azt a várost, amiben élünk, annál jobban vigyázunk rá, annál jobban figyelünk rá, annál inkább merítkezünk belőle, és ez egy, nem akarok nagyon spirituális lenni, de ez végsősorban egy nagyon-nagyon pozitív forgást vagy motort fog szerintem eredményezni, úgyhogy köszönöm. A szempont volt az a kiválasztás során, egyrészt veletek is ugye végigbeszéltük a lehetséges előadókat, ugye a Rózsa Records is Rózsa István személyében a szakmai oldalról szintén benne van, a Viktorral úgy tudom, hogy ti is folyamatos kapcsolatban voltatok, illetve neked még nyilván később lesz, a későbbiekben is a projekt kapcsán lesz még szereped. De szempont volt mindenképpen az, hogy egy nagyon széles réteget, tehát lehetőség szerint minden budapestit meg tudjunk szólítani majd ezekkel a dalokkal, és nem csak korosztályt értek elsősorban ez alatt, hanem műfajt is értek ez alatt, és ugyanígy szempont volt az is, hogy adjunk lehetőséget. Ugye beszéltünk is erről, hogy hány pályázó lehet, és azért is három pályázót választottunk végül, mert azt szerettük volna, ha mernének pályázni az emberek, nem egy vagy nem kettő, hogy azt valaki úgy is elviszi, hanem ez egy tényleg nagyon nyitott dolog lenne. Bárki, aki úgy érzi, hogy érez magában inspirációt egy ilyenfajta alkotói munkára, az éljen ezzel a lehetőséggel. Tehát ezeket mind figyelembe vettük, és nyilván olyan művészeket kértünk föl, akik pedig letettek valami olyasmit az asztalra, ami alapján mi úgy éreztük, hogy ez egy nagyon jó, hasznos és értékes együttműködés tud lenni.